Sziasztok, ismét egy smink videóval érkezem hozzátok. Egy barna árnyalatokból álló matt sminket hoztam. Nagyon szeretem ezeket az árnyalatokat, mert mindenféle rúzshoz passzolnak. És ebben a videóban az új IBS Warm palettámat fogom használni. Szeretném nektek megmutatni, hogy mégis milyen a pigmentáltsága. Úgyhogy, ha érdekel benneteket, akkor tartsatok velem! Alapozó primert viszek föl az arcomra, méghozzá a makiás primerét, ezt szoktam használni, ugyebár. És a kezemmel dolgozom el. Az Essence 16 órás alapozóját használom, a Stay All Day alapozót, és az új Duo Fiber ecsetemmel viszem föl az arcomra. Nem vagyok egy Duo Fiber ecset rajongó, mert szerintem nagyon sokáig tart, mire szépen csíkmentesen dolgozom el vele az alapozót, viszont ennél az ecsetnél úgy érzem, hogy ez valamivel keményebb, mint a Sigma ecsetem. Tehát nekem jobb, én sokkal jobban szeretem a kemény, tömött ecseteket. Azért ezzel is meg kell dolgozni, mint látható, kicsit csíkos elsőre, de kíváncsi vagyok, hogy a végére milyen eredményt érek el. Mindig szerettem volna egy ilyen kisebb fejű Duo Fiber ecsetet, mert nagyon sok videóban láttam, hogy olyan szépen tudják használni a YouTube-os lányok ezeket a Duo Fiber ecseteket, és én nem vagyok hajlandó elhinni, hogy én nem tudom használni. És ez, hogy ez egy kicsi ecset, egy kicsi Duo Fiber, így több területre befér, tehát az orromhoz is nagyon szépen befér. Például szem alatt is tudok vele akár dolgozni, még akár korrektort is lehet vele fölvinni. Szerintem elég jó lett az eredmény, sikerült nagyjából csíkmentesen eloszlatni, nem tudom a kamera mennyire adja vissza, de én elégedett vagyok az eredménnyel. Következőnek szintén Essence Stay All Day korrektort viszek föl, ugye az alapozónak a párja, ez is a 16 órás kollekcióból van. Ezt pedig a kabuki ecsettel dolgozom el. Ebben a videóban szinte minden termékem az eBay-ről való. Ami nem, azt meg úgy is fogom mondani. De a legtöbb termékeimet már úgy is ismeritek. Púderezni fogok, a Dermacol púderét használom, és ezzel a jó nagy pufis ecsettel viszem föl. Ennek nagyon finom, puha a sörtéje, sokkal puhább, mint a Sigma ecsetemnek. És gyorsabban is végzek, mert nagyobb is. Nagyon fincsi puha. A New York Color szemceruzájával rajzolom meg a szemöldökömnek a vonalát, ahogy mostanában szoktam szemöldököt formázni. Ugye az alsó és a felső vonalat megrajzolom, elsatírozom egy ecsettel, és utána átmegyek rajta egy matt barna szemhéjpúderrel. Catrice szemhéj alapozóját használom, és egy szintetikus ecsettel
viszem föl a szemhéjam egész területére. Hogy egyenletesebb legyen, az ujjammal eldolgozom. Az első szín, amit használni fogok, ez a halvány barna szín. Ezt pedig a Sigma szemhéj festékecsetével viszem föl. Kezű szín, az már egy kicsivel sötétebb barna szín, amit egy satírozó ecsettel viszek föl, méghozzá úgy, hogy a külső résztől haladva satírozok befelé a mélyítő vonalon. Tehát ott adok egy sötét tónust annak a területnek. A következő egy még sötétebb barna, amit már egy kisebb satírozó ecsettel viszek föl, aminek egy kicsit ilyen hegyesebb, kúposabb a kialakítása, hogy pontosan beférjek a mélyítővonalhoz, és ott még jobban sötétítem azt a területet, valamint hát a külső szemzugrészt is. És így érjük el ezt a szépen satírozott füstös hatást. Egy pufis ecsettel összesatírozom az egészet, hogy ugye ne legyenek éles sarkok. Egy kis halvány barna színnel még feljebb satírozom a színeket. Ugye fölfelé a szemöldökcsont felé. Matt fehér színt választok a szemöldökcsontom megvilágosítására, és ezt ezzel a hegyes kabuki ecsettel viszem föl, és ugye a belső szemzughoz is bemegyek. Amit harmadjára használtam barna színt, azt választom egy kicsi fejű szemhéj festék ecsettel, és ezt viszem föl az alsó szempillák tövébe. Kihúzom a szemem a Sigma zselés szemhéjtusával, ez egy sötét barna szemhéjtus, és szintén az IBS tus ecsetemet használom hozzá. Nekem nincsen barna szemceruzám, vagyis ami van, az sem annyira erős. Így ugyanezzel a zselés szemhéjtussal húzom ki a vízvonalamat. Szempilla spirálozok. A szokásos szempilla spirálomat használom a CoverGirl-től.
Amíg szárad a műszempilla, ragasztó, addig viszek föl egy kis korrektort a szemem alatti területre, hogy ezzel adjunk egy szép befejezést a sminknek. Kontúrozok, szintén IBS ecsettel, ez egy Real Techniques utánzat, és a Catrice bronzosítójával. Ugye a kontúrt az arccsont alá visszük, fejformától függően a homlokunknál, halántékunknál is kontúrozhatunk az állunk vonalában, illetve az orrunknál, hogyha keskenyíteni szeretnénk az orrunkat. Én általában a homlokom, illetve az arccsontomat összekötő vonalat is szoktam kontúrozni egy ilyen C alakban. Következő a pirosító, egy barack tónust választok, és ez kerül ugye a kontúr fölé. Fényesítésnek a Naked palettának a Virgin nevű nagyon szép, fényes, halvány rózsaszín színét választom. És ugye az IB highlight ecsetemmel viszem föl a pirosító fölé. Illetve az orromra, a homlokomra, valamint az ajkam fölé is teszek belőle egy keveset. Rúzsnak pedig a Guylond Paris palettámból választom ezt a lila tónusú rúzst. És ez lett a smink eredményünk. Remélem, hogy tetszett nektek is, legközelebb is velem tartotok. Legyen szép napotok, sziasztok!